Üdvözlünk a Tesó TX csatornán, és most a tesómmal fogok forgásozni. Milyen epic szemüveged van? Oh my god. Köszönöm, hogy azt mondtad, hogy epic szemüvegem van. Nem, amúgy így is szól. Redizzel! Redizzel! Ja. Szerintem, hogy már még nem. Redizzel! Ezt utána. Nem már. Légy szíves. Jó. Jó? Ne. Menj! Jó? Jó! Oh, jó! Én már Azaz. is tovább mentem. Jó van. Úgy hiszem, mint elfelejtették már. Hát te... Ó! Jaj, ne! Valahogy Gyere. visszatértem, hogy tetszik. Most már nálad vagyok, Gyurka. Ó! Ne! Majdnem elestem. Meg már tovább jutottam. Jaj! Én megyek ide a ventilátorra, lejövök. Jó? Ouch! Ez mi volt? Mi volt ez a laggolás? Jó lag. Mi volt ez? Meghosszabbította a karakteremet. Meghosszabbította? Igen, a hasamat meghosszabbította, hát... Komoly. Rajt kettő. Én mindjárt beérek. Tök mindegy, Gyurka, én megvárlak. Szia, puszilikasszony, gyere ide. Gyere ide. Mi van? Ne! Há? Gyere ide. Nekem Gyere nincs ide, kedvem, jó. puszilikasszony. Módon. Puszilikasszony. Gyere már, menjél! Jó. Gyere ide. Gyere ide! Gyere! Gyere ide. Na. Ölelkezzünk. Igen, elkezdünk. Na csá! Jaj, de! Puszilgassunk. Puszilgassunk. Jó van. Jó, egy már megvan. Hát ez... Az szép. Én Isten alapullatban. Á, nem áll. Én tudja, hogy veszíteni fogok. Jó. Jó, emeld a rudat. Ne. Nem áll. Mi? Jó, 3. Esküszöm, már a jó pálya. Na vége. Én ne foglald le? Köcsög. Neked hány ilyen célod van? Ne. Egy. Egy. Neked is 3. Aha. Mert hát pró vagyok. Hát jó. Már 4, már csak 2 kell. Hú, ez komoly. Ez tisztára idegesít ez a pálya. Így mindenki egyszerűen lefoglalja, és akkor jó van, csá. Jó. Jó, már csak 1 kell. Már csak 1 kell, Gyurka. Nekem pedig 5. Mi? Nekem pedig 5. Mi van? Tényleg? Akkor neked Most már még 1 van. 4. Hogy basz meg, miért foglaltad el? Ne! Ez az enyém. Ha. Még 3 kellene nekem. Nekem pedig 1, hát én összetöröm magam. Hát, Van olyan, ami már szabad, és ez az enyém lesz. Bejutottam. szép. Vagy nézhetsz. Hé, az enyém. Köcsög! Olyan. 1, 2, 3, 6 kell bejutni.
Hogy ment vissza? Egy. Kettő. Hát jó van, én úgy is veszítem. Ott van egy, melletted. Jó van. Elfoglal. Jó. Ne, Kettő. mindjárt veszíteni fogsz. Na jó van, úgy Igen. is veszítek. Aha, igen. Hány kiló volt is? Jó van. Ha. Hát mit ezek az ukszak? Találjanak el téged. Egyszer majd el... Ó, emlékszem, amikor eltaláltak. Ez rám dobják. Annyi. Eltaláltak. Jó, majdnem. Majdnem nagyon köszi. Ó, majd. Erre dőljünk. Hogy rajtasznak. Találják. Ó. Az majdnem, az majdnem. Jaj, kozott. Ja. Csillag. Eddig miért álltam?